Milyen adósság húzza le? A diákhitel adósság? Kormánypárti országgyűlési képviselőket arról kérdeztünk, hogy mit üzennek azoknak a fiataloknak, akik egyetemre, főiskolára mennének, de vagy ők, vagy a szüleik nem tudják kifizetni a tandíjat. Ugyanazt tudom mondani, amit az én fiamnak mondtam annak idején, aki szintén úgy vágott neki a tanulmányainak, hogy hitellel finanszírozta, és a mai napig fizeti. Van lehetőség, a kormány megteremtette a lehetőséget, hogy nem saját pénzből diákhitellel tud menni mindenki egyetemre, aki akar. Hogyha neki nem olyan volt az eredménye, és nem olyan elhivatott, akkor nem tudunk mit mondani, diákhitellel oldja meg. Fényképezkedni jöttem, köszönöm szépen. Nyilván nem véletlen, 32 000-rel kevesebben jelentkeztek idén, mint tavaly. Egy év alatt ilyen nagy demográfiai változás nincsen. A fiatalok is egy olyan pályára szeretnének menni, ahol tudják, hogy amiért dolgoznak, amiért tanulnak 5-6 éven keresztül, akkor tényleg fognak találni munkát. Ahol a teljes képzést kell fizetni, az egy olyan versenyképes tudást biztosít, amely megéri befektetni. De ez mennyire kompatibilis a Fidesz által kiharcolt 2008 márciusi népszavazással, aminek ugye az egyik pontja a tandíj eltörlése volt? Hát alapvetően itt a tandíj bevezetésére nem kerül sor. Itt ebben az esetben képzési hozzájárulásra van szükség. Tandíj nincs is. Avval a létszámra, amekkorára az államnak szüksége van, arra nincs tandíj. Ha versenyképes szakmát, diplomát választ magának szakot, akkor természetszerűleg pedig hamar és könnyen vissza fogja tudni ezt fizetni. Szüleinknek sem volt egyszerű, amikor elő kellett teremteni. Régi csacsiság volt az, hogy ingyenes volt a felsőoktatás. A mostani fizetendő költség az talán nem éri el a reál értékét annak a költségnek, amelyet a 80-as évek végén, 90-es évek elején kellett fizetni. Valami olyasmit mondott pont március 15-én most a miniszterelnök úr, hogy nem szabad az az ember, akit az adóssága a víz alá nyom? Egyfajta normális teher, az sajnos a mai világban egy mindennapos, hiszen általában a családoknak nincsenek pénzügyi tartalékaik. Bocsánat, milyen adósság húzza le? A diákhitel adósság? A diákhitel nem adósság, az egy előre fölvett költség, hogy én elérjek valamit, és innentől kezdve az vissza kell adni. A kormánypártok mostani politikája a 2008-as politikájával mennyire kompatibilis?